Kész vagy, jelezzed. Következő versenyzőnk Salti Tündi lesz, majd 2 kutyával készül föl. Tehát Szagalászló Pázsit a Fazekas Ági. Fazekas Ági, következők utána majd Kolos Noémi és Füredi Tamás lesznek a sorrendek, de most majd Salti Tündi fog következik 2 kutyával egymás után. 60 seconds. Egyszer rontottam, hol van? Thirty seconds. Benni rákoncentrált nagyon. De lecserélt ez egy jel. 10 seconds. Még egy 40 méteres belefér. 5, 4, 3, 2, 1, time.